Szia, én Pacolai Kertész Ildikó vagyok, és ebben a videóban szeretném elmondani néhány percben, hogyha csatlakozol a Dolce Internátus Praxis School közösségéhez, akkor ott mi vár rád, mire számíthatsz. A közösségnek a célja az, hogy kommunikálj magabiztosan németül a rendelőben, ahogyan itt a feliraton is szerepel, másik oldal. A tananyagot kettő csoportra tudnám osztani. Hogyha belépsz a közösségbe, akkor kettő részt fogsz találni, inkább így mondom. Az egyik rész az asszisztensek számára készült, a másik pedig fogorvosok számára. Nyilván, ha egyszer belépsz, akkor mind a kettő egyébként elérhetővé válik a számodra. Tehát akár mind a kettőt meg tudod tanulni, vagy mind a kettővel meg tudsz ismerkedni. Nekem az a tapasztalatom, hogy az asszisztenseknek vannak bevált mondataik, azokat használják a munkájuk során, ezek többé-kevésbé helyesek, vagy nem annyira helyesek. Úgyhogy azért hoztam létre ezt a csoportot, vagy ezt a tananyagot, hogy azoknak, akik esetleg még most kezdik, azok eleve jól tanulják meg a szükséges mondatokat. Körülbelül egyébként 150 mondat található ott, és aki pedig már benne van, az meg tudja nézni, hogy hogyan lehet azt jobban mondani, máshogy mondani, szebben mondani. Úgyhogy ez az egyik csoport. Ezek hanganyag is található hozzájuk, ott látod a shadowing kifejezést, erre kell mutatnom, ami azt jelenti, hogy lassan mondja, tehát te tudod vele együtt mondani, és így tudod rögzíteni magadban. Ez az egyik, az asszisztensi csoport. Ez az egyszerűbb. A másik, a fogorvosok számára készített tananyag az, ha jól emlékszem, akkor 20 leckéből áll jelenleg. Ez végig kíséri a teljes folyamatot, a páciens érkezésétől egészen a végéig, sőt, amikor visszajön egy reklamáció miatt, vagy visszajön egy igazítás miatt, akkor ott is a lehetséges problémákat felvettem, azokra hogyan tud az orvos reagálni, hogyan tud megoldást kínálni. Szóval teljes folyamatot végig vesszük, és mindegyikhez tartozik egy videós rész, tartozik egy hanganyag, tartozik egy szószedet, kvizletkártyák formájában, amit lehet gyakorolni telefonon, applikációval, könnyedén lehet bármikor gyakorolni, illetve tartoznak hozzá szókincsás és nyelvtani feladatok. Mindig az adott leckének a szókincsét használtam fel a nyelvtani gyakorlatok során is. Tehát különböző nyelvtani gyakorlatokat meg fogsz nézni, de nem a hunda meg a kátya szavakkal fogod gyakorolni, hanem olyan szavakkal, amire neked a rendelőben szükséged van. Emellett, tehát ez egy olyan rész, amit hétről hétre végig tudsz venni, és olyan látod egyébként, tudsz ugrálni a leckék között, tehát nem azon, hogy lineárisan tudsz csak haladni, és várnod kell 8 hetet, 10 hetet, hogy eljuss odáig, hogy hogyan kell valamit elmondani, hanem te magad ki tudod választani, hogy téged melyik téma érdekel, és akkor azzal tudsz foglalkozni. Emellett pedig van egy közösség jellege is ennek a schoolnak, hiszen a school közösség az olyan, mint egyébként egy Facebook csoport, úgy képzeld el, de sokkal több funkciója van. Nekem jobban tetszik, ezért választottam ezt a megoldást, és tehát ez egy közösség, itt tudsz az üzenőfalra folyamatosan kérdéseket föltenni, amit én látok, és meg tudok neked válaszolni, illetve tudnak a közösség más tagjai is neked válaszolni, hogyha tudnak és akarnak segíteni. Ez az egyik lehetőség. A másik pedig, hogy én hetente online órákat kínálok, amire, hogyha eljössz, vagy előre, meg lehet azt is, tehát az felvétel készül egyébként ezekről az órákról, és hogyha te előre beküldöd a kérdésedet, és nem tudsz ott lenni, mert éppen dolgozol, vagy más dolgod van, akkor azt a kérdést én meg fogom válaszolni, és te felvételről vissza tudod nézni. A csatlakozásnak egyszeri díja van, és addig vagy ott, ameddig jól érzed magad. Ameddig úgy érzed, hogy neked ez a közösség hasznos, addig te ott lehetsz. Szóval nincs időlimit rajta, nincs az, hogy 3 hónap múlva lejár, vagy 1 hónap múlva, vagy 1 év múlva lejár, hanem addig maradsz, ameddig számodra a közösség hasznos, amíg az anyagot úgy érzed, hogy neked ez jó. Úgyhogy ennyit szerettem volna most mondani, hogyha bármi kérdésed van, akkor kérdezz, és állok rendelkezésedre, és várlak szeretettel a csoportban.